szívet szállít ennek felvétel. Most a földön is. És most ez úgy kezdődik. Odaadom ezt a mikrofont Júliának, és ami neki van írva, azt olvassa föl. És utána, amit rá válaszol, azt de lehet idézni, nem fáj. Ó, Rómeó, miért vagy te Rómeó? Dobd el a nevet, és vidd innen a mocskos kezed. Tagad meg atyát, s tord le a gatyát. Melyen már nem segít a hajnövesztő orvos. De most Rómeó is mondja annyira visszavártalak, és megkaptam azt a napot, amikor megértem azt, hogy visszajöttél hozzá. de nem ez van ott akkor. Köszönöm, hogy visszajöttél a 3 gyerekkel hozzám, és ezt megköszönöm a Jóistennek, és áldja meg őket is kezedet. És most kérjük a második számú Júliát. Júlia. Mász el a létrára. Én majd fogok. Rómeó, te tényleg nem akarsz. Szemüveget bérsz? Nincs. Vége van! Nélküled mások szelektíven gyűjtött, lecslínra nem fog se hulladék. Csak fűrészkor az élet nélküled. Hisz tudjuk mindnyájan elalszunk végünk, mint Mettingen, ha nincs kisi szünet. Nekem ott a védett szerelem. Várjon, Rómeó! Mennyit várjon? Az, hogy hogy bő alatt az idei ügy. Ha még is itt a másik főszer, bevenni a szívedet adunk innen. Mit új, fontos háztartási rendszer, egy békességtől őszinte maradás nélkül. Köszönjük szépen! Köszönjük, kapcsolunk meg egymást! Rómeót és Júliát! És most következik Rómeó és Júlia. Laci, lássam fel! Júlia! Igen. Minek nevezelek téged, hogy a sem vagy? Homlokodon a vonalkod, a leolvasója te vagy? Hogyha elmégy, kafandered bőre meg ne repedjen, 100 fényévre se lesz, aki nálam jobban szeressen. Annál fényesebb holnap. Én befelé navigálok csupán. Jó, átadalmaznám a csippedet. Ősi lónő, lehet. Nyáron te vagy végkonti, télen a szolárium, este, ha a műhol felkel, hologramot látom. Ígérnek, nem mész vissza a földre,
Én bennem úgy kerül a szerelem, hogy 60 év válik a